Hát sziasztok, itt az EPM következő adásában. Új évad, új formátum, illetve hát ha nem is új, de legalábbis megújult. Itt ül velem Ranzor, üdvözöllek nálam. Sziasztok! És mai adásnak azt gondoltam, hogy hát egy picit érdekesebb témát fogunk földobálni, mert az a gondolat fogalmazódott meg bennem, ahogy így egy pár napja megláttam egy Skyrim videót, hogy mégis mire jók ezek az üres játékok. Mert ha azt veszed ezek a Skyrim, Fallout, még akár talán az Assassin's Creed-nek egy-egy részét is ide lehet sorolni, ami egy nagy nyílt világot ad, amiben hosszú időn keresztül nem történik az ég adta egy világon semmi. De egy sárkány nem ugrik a nyakadnak, egy ellenfél nem mászik a fejedre, nem találsz minden kis házban valami érdekességet, hanem az az élményed, hogy tele van tömve a világ, de érdektelen vaszkokkal is. Ettől csak felnyomja az üresség érzetet. És azon gondolkodtam, hogy mikre jók ezek a játékok, mert rengeteg ilyen játéknak azért megnyitották a mod supportját. És ezen agyaltam, hogy effektív, mint ahogy ezt már egy párszor mondtuk is adásokban, ezek igazából kiadott játékmotorok, amin utána a modderek elkezdenek játszani. Igen, hát ugye ez eléggé tudatos a játékfejlesztők részéről. A Todd Howard az alapvetően úgy áll hozzá az összes játékhoz, mintha egy kaszinó lenne a videójátékipar. Tehát hogy ő azt szeretné, hogy a játékok a megfelelő élményt megadják neked, a megfelelő pénz és energia befektetéssel, semmi többet. Na most, hogyha van egy olyan motor egy játékhoz, vagy idézelve játékhoz, amire rá lehet építeni egy világot úgy, hogy azt utána ki lehet adni nyugodtan a modereknek, és nem fogja a játékos bázissal azt mondani feltétlenül, hogy fú, de borzasztó az a játék, mert közben odapakolnak egy, mit tudom én, egy 5-10 órás sztorit, akkor elégedetten tud a játékfejlesztő cég leülni, és várni azt, hogy majd a community beindítja a játékát tulajdonképpen. Igen, egyébként így azon gondolkodtam, hogy ha egymás mellé rakod mondjuk a Witcher 3-ot, meg a Skyrim-ot, mind a kettő is igazából ugyanaz a formátum, úgymond, és a Skyrim-re mégis azt mondjuk, hogy ez egy nagy, üres játék, amit majd a modderek szétszednek, a másik, az meg egy koherens egész. És nincs, szerintem nincs egyébként letisztázva, hogy mi az, amit az üres játékon értünk. Először mindenképpen fontos tisztázni azért azt, hogy amikor összehasonlítunk két open world játékot, fontos megnézni azt, hogy azon túl mi van a játékon, vagy játékban. Ugye ha a Witcher 3-at és a Skyrim-et akarod összehasonlítani, ott azért egy fontos aspektusa a dolgoknak az, hogy a Witcher 3 mögött egy olyan sztori van, ami nagyon-nagyon hosszan ívelő, és nagyon-nagyon fontos az, hogy te miket teszel a világban, miközben haladsz a játék során. A Skyrim-ben pedig inkább egy ilyen, majd én megmutatom neked, Todd Howard vagyok, hogy mit kell csinálni, hogy mi történt a világban, és akkor, na, tessék, itt most te tudsz mozogni, és csókolom. Tehát, hogy ha ezt így letisztázod, akkor utána rögtön egyértelműbb az, hogy miért csinálnak játékfejlesztők üres világokat, amiben egy játszott tér van. Ugyanis ezek után te már meg tudod érteni azt, hogy itt arról van szó, hogy ténylegesen a moddereknek a kezében van adva a játék, és az a célja a létrejöttének, hogy kibővítsék, jobbá tegyék az ötleteiket, amiket nem valósítottak meg a játékban a fejlesztők, mert egy bizonyos célfele kellett menni, ami ugye ez volt, hogy akkor kevesebb munka, kevesebb idő, de azért ott legyen az a nagy terület, amit megszoktak a fejlesztő cégtől. És érdemes itt fölhozni ugye a Fallout 76-ot. Vagy mi? Dehogy is 76. De 76. 76-ot, igen. Mert ott is ugyanezt vitték tovább. Mert bejött, mert működött. Na most, ha visszatekintesz, az Obsidian mit csinált a Fallout szériával, a New Vegas-szal, ott viszont egy inkább egy vicseresebb
történet volt, tehát ott neked volt, tehát te egy nem egy jelentéktelen figura voltál a világban, amire majd építenek a modderek, hanem te befolyásoltad azt, hogy mi történik a világgal. A Skyrimben te nem befolyásolsz semmit, csak azt várod, hogy valaki megépítse a játékot a fejlesztők helyett. Igazából amit ajánlottam ezzel kapcsolatban, hogy ha a New Vegas-t nézed meg a Witcher-t, az inkább egy akadálypálya, aminek van egy eleje, és végig haladsz rajta. A Fallout, mondjuk Fallout 3, Fallout 4, a 76, a Skyrim, de még ide sorolható az Oblivion, meg a Morrowind is egyébként, az inkább egy játszótér, amiben vannak olyan cuccok, amik akadálynak minősülnek, és egy csomó minden olyan van, amivel te játszhatsz, de nem egy cél fele megy. És picit ez a céltalanság adja nekem mondjuk azt az élményt, hogy üres a játék. Igen, viszont az ipart meg elindította egy olyan irányban, hogy meglátta ezt a többi cég, többi fejes, többi fejlesztő, és mindenki ezt az irányt akarja követni, mert olcsón le lehet fejleszteni egy játékot, ugye idézőjelekben, és onnantól kezdve nyilván nem mindenki teheti meg azt, amit a Bethesda a Fallout-tal, vagy igazából a Skyrim a testes példa rá, viszont ugyanúgy tudnak építeni open world világokat úgy, hogy utána majd DLC-ben megjavítjuk, majd megcsináljuk ezeket, majd akkor itt kitömködjük. Ja, itt még azért nincsen semmi, mert majd lesz majd valami. Ja, hát ez még csak valami. Early Access, majd jó lesz majd, amikor kijön, de fizessél azért az Early Access-szél előre. Hát, hogy igazából a játékiparnak egy útmutató. Ha azt veszük, akkor a Skyrim az egy kísérlet volt arra, amit már az előző Bethesda játékok elindítottak, hogy open world világ, fasza, van egy sztori, fasza, nagyon jó, te vagy a középpontban, fasza, de most csináljunk már valami olyat, ami befolyásolja a játékipart, csináljunk valami újat. És akkor a Todd Howard ugye jön mindig az új ötleteivel, és valószínűleg ez egy olyan ötlet, hogy akkor ó, ez most milyen jó lesz, hogy akkor ki lehet adni teljesen egy játékot, amit majd 3-4 év múlva mi is fejlesztünk természetesen, de hogyha mi ez, hogyha kiadjuk a moddereknek fejleszteni, ó, hát kiadnak dolgokat, amikből majd mi csinálunk jobb dolgokat. Hát igen. Igen, az a helyzet, hogy ezek az üres játékok, ezek egyébként pont erre jók. És én inkább az afelé hajlok, hogy inkább azt beszélgessük meg, mert egyébként azt elmondani meg leírni, hogy egyébként ez milyen hatással van az átlag fogyasztóra, ezt megcsinálták már 500 ezeren. Igen. Na de arról beszélgessünk már, hogy a moddereknek ez mi paradicsom, mert mondjuk egy Skyrimnál kaptak egy kész alkotót, amiben jóformán tényleg csak belehúzogatod a dolgokat. Jó, nyilván nem ennyire egyszerű, de sokkal könnyebb, mint hogyha egy olyan játékhoz próbálsz modot fejleszteni, amihez nem kapod meg az eszköz... Igen, hát tulajdonképpen bárki tud fejleszteni modot a Skyrimhez. Igen. Nem is kell játékfejlesztőnek lenni, tehát azért az roppant egyszerű eszköztára van, meg lehet nézni. Én attól függetlenül, hogy a Skyrim-et tartom a játékipar egyik fertőjének, egy nagyon pozitív példa erre, és örülök neki, hogy a moddereknek bármelyik játékfejlesztő ilyen nagy szabadságot ad, mert ilyen szempontból a játékfejlesztést és a játékipart is egy jobb irányba viszi, mind a közben, hogy ugye egy rossz irányba is. De hát ugye ezek relatív dolgok. Ha a modderek szempontjából nézzük, akkor igazából ez rengeteg embernek a starter kitje lehet afelé, hogy játékfejlesztő legyen. Márpedig, ha már a CD Projektről volt szó a Witcher kapcsán, a CD Projektnél én több fejlesztőt is ismerek, akinek semmiféle tapasztalata nem volt játékfejlesztéssel kapcsolatban. Egyszerűen elkezdték modolni a Witcher 3-at, a Witcher 2-t, a Witcher 1-et, vagy akár a Skyrim-et. Skyrim modderekből nagyon nagy százalékban lesz játékfejlesztő. Ha nem is nagyobb cégeknél, de indie címeknél nagyon. Ugyanis elindítja az ember egy olyan irányba, hogy elkezd úgy gondolkozni, mint egy játékfejlesztő, lát egy motort, látja azt, hogy épül föl, látja azt, hogy a különböző rétegek hogy épülnek egy játékban egymásra, hogy milyen rendszerek működnek, és onnantól kezdve úgy elkezdi azt is értékelni, hogy milyen jó ez az üres váz. Igen, egyébként, tehát, hogy pont ez az, hogy csináltak egy üres vázát, amiben szépen mindenki elkezdheti beletenni a sajátját, és ez
Egyébként annak ellenére, hogy a Skyrimot mind a ketten egy fertőnek tartjuk a játékiparban, ettől függetlenül viszont azt meg elvitathatatlan tőle, hogy mennyire nagy szabadságot ad a moddereknek, mennyi ember lesz a modderből utána a játékfejlesztő, mennyi embert indít el egy olyan kreatív úton, ami máshogy lehet, hogy nem születik meg. Mert lehet, hogy annyira még nem ért ahhoz az iparhoz, még nem tud egy játékot egymaga lefejleszteni, vagy akár még csapatba se tudja lefejleszteni, viszont így, hogy megvan neki ez a starter kit, ez azért már egész sokat, tehát ez azért elég sokat hozzádob. Amit én mondjuk fájlalok egy Skyrim esetében, hogy teljes áru játékként van kiadva, és mondjuk nincs neki, nem is azt mondom, hogy az, hogy teljes áru játékként van kiadva, hanem hogy nincs egy olyan verziója, ami tényleg csak ez a lecsupaszított üres váz, ami a modder kit, és egy alacsonyabb árban, tehát ahhoz, hogy ehhez hozzáférj, meg kell venned a komplet játékot úgy, hogy egyébként lehet, hogy az életben nem játszol vele annyit. Hát ez már a jövő, amit te felvázolsz, biztos vagyok benne, hogy lesznek ilyenek. Egyébként azt is nagyon becsülendőnek tartom, hogy a Bethesdának külön fórumai vannak a moddereknek, és külön kincsként tartja őket, és lehet ugyanúgy hozzászólni a dolgokhoz, lehet segíteni a fejlesztésben is akár, hát, hogy igen. Érdekes egyébként, mert a Bethesdáról azért nagyon sok rosszat el tudunk mondani, de az meg viszont elvitathatatlan, hogy a moddereket, akik innentől kezdve, hogyha ezt veszed, effektív tényleg ők a fogyasztóik. Tehát, hogy ők jóformán tényleg a moddereknek csinálnak játékot, csak csinálnak mindenki másnak is hozzá egy alibit. Na most ez az, hogy akkor ilyen szempontból nem adhatnának ki egy olcsóbb verziót, mert ők végül is játékot fejlesztenek, és teljes áru játékot fejlesztenek, és ott van benne a játék, csak úgy van benne a játék, hogy a világot, ha megnézzük, amiben beleépítették a játékot, azt mint a gumi széthúzták, és 80-szorosára generálták, mint amennyi a szükséges. Tehát, hogy nincsen benne annyi effort, nincsen benne annyi munka, de attól függetlenül ott van a játék. Tehát, hogyha végigjátszod a Skyrimet, azért kapsz egy élményt, kapsz egyfajta életérzést, és rengeteg ismerősöm van, akik nagyon élvezik a Skyrimet, nagyon szeretik a Skyrimet, és ódákat zengenek róla, miközben én ugye tudom, hogy nem szeretem. Én játszok vele, és egyszerűen megunom. Mert gyalogolni kell 15 percet, hogy beszéljek két NPC-vel, és utána mehetek egy másik városba teljesíteni azt a küldetést, amit fölvettem abba a városba, 15 percet megint sétálva. És az, hogy a modderek kitömik ezeket a lyukakat, az valami istentelen jó. De most nem adhatják ki a játékot ezért olcsóbban, mert hogy arra gondol, nyilván ha a fogyasztóra gondolsz, akkor engem zavar, hogy 15 percet kell sétálni egy látszólag üres, de nagyon gyönyörű világban, de akkor azt mondja nekem a készítő, hogy akkor ne vegyem meg a játékot, akkor ne foglalkozzak vele. Mert van, aki megveszi, van, aki meg foglalkozik vele, és ilyenek egyszerűen a gyártók, a fejlesztők. Nekem nem vagyok célcsoport ezeknek a játékfejlesztőknek. Effektív nem adhatják ki olcsóbban a játékot, mert lefejleszteni még mindig ugyanannyiba kerül. Hát ráadásul egyre drágábban. Hiába egyébként üres játék, lefejleszteni még mindig ugyanannyiba. Igen, mert ugyanúgy megcsinálták a játékot, igen. Csak utána, tehát itt ugye a fejlesztésnek a mikéntje az, ami változik. Itt ugye nem az van, hogy van egy testes alap, és akkor azt beteszik open worldbe, és utána a testes alapból vagdosni kell, hogy működjön open worldbe. Hanem van a testes alap, megvan a világ, és akkor arra építsünk rá egy open worldot, és hagyjuk úgy. Igazából nekem picit inkább az az élményem, hogy az egyik verziónál, mondjuk maradjunk a New Vegasnál, ott van egy erős mag a közepén, ami köré fölépítik az open worldot. Míg a Skyrim esetében van egy open world, aminek a közepére az open worldnek az elemeiből rakják össze a magot. És emiatt a mag nem lesz olyan erős, viszont az open world élmény meg sokkal nagyobb marad emiatt. Ez egy tök érdekes meglátás, viszont nem így fejlesztenek játékot. Tehát nem tudom elképzelni azt, hogy a Bethesda így gondolkozott volna. Tehát meg kell lennie a magnak, meg kell lennie az alapnak. Nem lehet az, hogy,
hogy egy open world-ot csinálsz, és arra fejleszted rá a magot. Olyat nem tudsz csinálni egyszerűen, mert akkor az történik, hogy lesz egy indie címed, amit $5 talán elhozol valakinek, és a kutyát se érdekel. Nem, tehát így nem fejleszt. Ugye vannak dolgok, amiket be kell tartani a játékfejlesztésekor. Nyilván kísérletezik a Bethesda, előfordulhat, hogy másképp csinálták, és másképp gondolkodtak, de nekem, mint tőzsgyökeres játékfejlesztőnek, nem tartom elképzelhetőnek azt, hogy a Bethesda így gondolkozzon, aki egy pénzgyár. És nem tehetik meg ezt a lépést. Persze. Tehát én is csak a saját élményeimről beszélek. Tehát hogy azért mondom, hogy nekem így jön le, mint egyszerű átlag fogyasztónak, de mint játékfejlesztő nyilván te jobban belelátsz ebbe, tehát azért is veled beszélgetek erről, és nem mással. Mert egyébként erről az ülésvilágról, meg tényleg én azt mondom, hogy sok minden pozitívat is el tudunk mondani. Tehát el tudjuk azt mondani tényleg, hogy a moddereknek egy rohadt nagy paradicsom, rengeteg játékfejlesztőt indít el egy olyan úton, ami lehet, hogy amúgy nem indul el, és azért $60 egy játékért még mindig olcsóbb, mint hogyha megjelsz megvenni a fejlesztéshez szükséges motort, a hozzátartozó 3D grafikus programot, amivel a textúrákat megépítetted, hogy minden, amit ehhez hozzáraksz, vagy megírod az alapját te egyedül, vagy veszel egy készet. Na most, hogyha veszel egy készt, az drágább, mint hogyha megveszel egy ilyen üres játékot. Igen. És az a helyzet, hogy a modderekből, mivel hogy a modderekből rengeteg olyan ember lép elő, aki utána játékfejlesztő lesz valamilyen szempontból, ez viszont meg még mindig egy olcsóbb beugró pont, mint azt mondani, hogy na most én akkor fölteszem az egész vagyonomat arra, hogy játékot fejleszek. Tehát erre viszont nagyon jók ezek az üres játékok. Továbbá ugye ott van az a hatalmas nagy közösség, ami ezt összefogja. Fogalmad nincsen a játékfejlesztésről, azt se tudod, hogy micsoda, meg hogy isszák, meg hogy eszik, de a lelkesedés megvan benned, ötleteid vannak, keresel egy ilyen fórumot, ahol a modellek vannak, és nagyon-nagyon bátran írhatsz bármilyen ötletet, segíteni fognak, el fogod mondani, hogy mit szeretnél csinálni, és leírják neked, hogy milyen eszközök kellenek hozzá, ilyen tutoriál, olyan tutoriál, és egyszerűen el fogsz tudni indulni ezen a vonalon. Ahogy mondod, olcsóbban. Nem kell neked 200 órányi Unity Web Dev tanfolyamot lejátszadozni 800 000 forintért. Megvan benne ez a közösségi tanítási élmény, ami azért meg megint csak egy olyan, hogy ha elmész egy iskolába, ugyanezt nem kapod meg. Nincs meg ez az ötletáramlás, ami egy modern fórumon viszont bőségesen megvan. Igen, mi ugye moddoltunk, tehát én moddoltam egy lengyel sráccal Witcher 1 modot, és ugye azt te tesztelgetted. Igen, igen. És az nekem egy olyan érzés, Witcher 1 modot, nekem ugye a Witcher 1 a kedvenc játékom valaha. És Witcher 1 modot fejleszteni nekem egy olyan közösségi élmény, hogy egyszerűen az, hogy te már tesztelted azt, amit én csináltam, nekem az egy olyan élmény volt, meg az, hogy mondtad, hogy mi micsoda, és meg kellett keresnem a lengyel szövegek között, hogy mi micsoda, fogalmam nem volt, mert az a játék az borzasztóan fölépítve. Na de ez az élmény, ez a lényege, hogy belemész, és ha esetleg fogalmad nincsen az egészről, segítséget kérsz, mert én kértem a lengyel srácos segítséget, elmondta, hogy nagyjából hol van, megkerestem, átmodosítottam, ez valamit nagyon elrontott. Meg ezért visszamódosítottam, újra átmódosítottam ezt, és utána elküldtem neked, és nézd meg, működik. Ez az élmény. Igen, igen. Az a helyzet, hogy picit olyan, mint hogyha azt mondanád, hogy te most elmész egy akármilyen nagy automárkának a műhelyébe, és megpróbálod megtanulni, hogy kell azt az autót megszerelni, vagy veszed egy roncsot, és elkezded addig-addig bügykölni, amíg egyszer csak el nem kezd úgy mozogni, ahogy te azt eltervezted, ahogy azt te elképzelted. Tehát megvan a Skyrimnak megvan ez az elérhetősége. A Skyrimnak meg az összes ilyen játéknak, és egyébként erre viszont tényleg rohadt jók ezek az üres játékok, hogy a modderek tényleg el tudnak indulni egy úton vele. És ezért ezt látni, ahogy szétszedik, majd utána ezt összerakják, mert egyébként rengeteg mod tutoriált néztem, és azokat rohadt nagy élmény végignézni, ahogy szétbontja, majd utána összerakja ugyanúgy a játékot. És gyakorlatilag nullákra meg egyesekre lebontja, és utána húzza egybe az egészet, és hirtelen ennyiben megjelenik valami. Lehet, hogy ez az egy valami egy picike kis virág a sarokban, de ott van. És azt nézni és élmény, csinálni
te el tudod mondani, hogy nagyon nagy élmény, és ilyen szempontból akármennyire is fertő a Skyrim, mert amit utána kihoztak belőle a céggel, nyilván az nem egy jó irány. De erre viszont meg tökéletes. Így indul egy játékfejlesztő, és így halad tovább. Hát köszönjük a figyelmet az EPM idei első adására. Találkozunk jövő hét, két hét múlva. Addig is, sziasztok!